az Üllőút 26 rektori hivatal, bejött Gergő, és mondta, hogy van egy meglepetése. Igazából egy megbeszélésre készültünk, egész pontosan azt szerettük volna meghatározni, hogy milyen ütemben haladunk majd az egyetemen a kivizsgálás és a második műtét vonatkozásában. És mondta, hogy gyere már ki, nézd már meg, hogy kik vannak itt. És akkor az anyuka és a sziemikrek megjelentek az előtérben, és nagyon helyesen egyébként mosolyogtak, és akkor elmagyarázták nekik, hogy tulajdonképpen mi fog itt történni, miért vagyunk itt, és nagyon aranyosan. Tehát úgy tűnt, mintha megértették volna. Mindenképpen ugye a vizitnek volt más jelentősége is. Úgy emlékszem, hogy a testvér is jelen volt, az a gyermek, aki kb. 10 éves lehetett, és biztosítottuk számára, hogy a Pető András kar által működtetett iskolába járhatott, és ott egyébként magyarul tanult, magyar énekeket tanult. Én azt gondolom, hogy egy örök életre emlékezetes hónapok lesznek, amelyeket itt töltött. Úgyhogy én még az életemben nem láttam sziámikre, csak fotón. Én kardiológus vagyok, úgyhogy nem igazán gyakori a sziámikrer a kardiológusok vonatkozásában, hiszen van mellkas szintjén összenőtt gyermek, de az a szívet soha nem érinti, mert ellenkező esetben ugye azok nem tudnak, nem lennének életképesek. Úgyhogy mindenképpen egy érdekes volt, egy nagyon fontos kihívás, ez 2019. januárjában lehetett, és 2019-ben volt a Semmelweis Egyetem 250 éves. Ugye 2019. november 7-én ünnepeltük azt, hogy Mária Terézia aláírta az orvoskarnak az alapító okiratát, és az orvoskarra épült végül is a későbbi Pesti Egyetemnek egyértelmű jogutódjaként a Semmelweis Egyetem, aki jelenleg, tehát az egyetem jelenleg 6 karral működik, amelyben az egyik ugye az orvostudomány műveli, az általános orvostudományi kar, és ide tartozik természetesen a fogorvostudományi kar, és akkor beszélünk még a Pető András karral, amely egy konduktív nevelést végez, egy nagyon komplex fejlesztése azoknak a funkcióknak, amelyek tulajdonképpen ki sem alakultak, hiszen a cerebrális parézissel született gyermekeknek a fejlesztését végzi. 2018-ban történt, amikor Pataki doktor megkeresett engem, és elmondta, hogy milyen tervei vannak. Utána jelentkezett egy intervenciós kollégával, aki az első cerebrovaszkuláris intervenciókat, a vénás elzárásokat végezte. Tehát láttuk, hogy már megtették az első lépést, jött a következő lépés, amelyhez egy fontos diagnosztikus módszer, az MR-nek az alkalmazása kapcsolódott. Akkor kellett eldönteni, mi lesz a stratégia, hogy az a kis traktus, amellyel összenő az agy, ott azokban futnak-e olyan fontos pályák, amelyek adott esetben életet veszélyeztető állapotot tudnak. Ez egy nagyon komoly diagnosztikus vizsgálat. Én emlékszem, ott voltam egyébként ezen a vizsgálaton. Ez egy speciális feladat volt, hiszen az egyetemünkön az anesztesek, a gyerekgyógyászok, a radiológusok mind jelen voltak, és igyekeztek legjobb tudásukkal megfelelni ennek. Ez gyakorlatilag egy majdnem teljes napot felölelő feladat volt, és ezután történt a tervezés, a további tervezés, és aztán az 1-es és 2-es számú gyerekklinikán voltak a gyermekek, és történt a plastikai műtét, amikor is expanderekkel tágították a bőrt, hogy aztán majd a harmadik menetben, amikor megtörténik az ikrek szétválasztása, akkor a sikerrel történjen. Már akkor ugye bevonódott a Pető András kar, ez egy nagyon új kar az egyetemen, nagyon értékes
munkát végeznek, és hát ez úgy fejlődött tovább, hogy a szétválasztás követően az ikrek fejlesztésében ők részt vesznek. Egy kolléganő 2 alkalommal is hosszabb időre kint volt Bangladesben, és segített, és most is internet útján, tehát online képzés folyik, igyekeznek a szülőknek segíteni abban, hogy hogyan tudják fejleszteni a gyermekeket. A 250 éves orvosegyetem önmagában léténél fogva, meg Semmelweis öröksége kötelezett minket arra, hogy e program mellé álljunk. Én egyébként rektorként egy bevállalós operatőr vagyok, tehát én intervenciós kardiológusként dolgozom, és tudom azt, hogy vannak olyan műtétek, amelyek nem kis kockázattal járnak, de az egyetlen megoldástól nem szabad elzárkózni. Tehát ha jól körülnéztünk, megterveztünk, csapatot építettünk, megvitattuk a lehetőségeket, és megegyeztünk, és ezzel a beteg is egyetért, akkor bele kell vágni, és hát így álltunk mi ehhez. Az egyértelmű állásfoglalása a radiológusoknak az volt, hogy a műtét elvégezhető. Azért a 2 gyermek között későbbi diagnosztikus vizsgálatok során kiderült, vannak eltérések fejlettségben. Többek között a vese fejlettsége eltérő volt. Ez egy komoly rizikóval járt, hiszen adott esetben egy ilyen nagyobb műtétet követően a veselégtelenség stádiumába léphetett volna, meg hát ugye tudták azt, hogy ez a 2 gyermek szervrendszer tekintetében kiegészítették egymást, tehát balanszoltak egyik a másik, és ugye szétválasztjuk őket, akkor ebből problémák lehetnek. Tehát fölsoroltuk, meg számba vettük a kockázatot, és számba vettük a lehetőségeket, és voltak olyanok természetesen, akik a kockázatot emelték ki, voltak olyanok, akik viszont előre akartak menni. Az természetesen egyértelmű volt, hogy a gyermekek így nem életképesek, tehát nem nőhetnek föl abban az esetben, hogyha így maradnak. Tehát én is lépéskényszert láttam, úgyhogy minden olyan vizsgálatot és műtétet itt elvégeztünk, amiben meg tudtunk egyezni, és akkor még vaciláltunk, hogy a végső műtét hol történjen, de végül is Bangladesben történt, odautazott ki a csapat, és hát elvégezték a műtétet, ami mindenképpen egy nagyon fontos lépés volt, hiszen ha elhaladtunk, és abban az esetben, hogyha megtettük az első lépést, megtettük a második lépést, akkor már meg kell tenni a harmadik lépést is. És hát megtették, ez egyébként a csapatnak az érdeme. Az valóban igaz, hogy személyemben az egyik legprogresszívabb támogató volt az egész folyamatnak, de ez a habitusomból adódik. Ez az egyetem történelmi létéből adódó kötelesség, és egy szakmai, interdisziplináris együttműködésnek a példája, és én azt gondolom, hogy összességében ezért a tevékenységért köszönet illeti valamennyi munkatársamat, és így az egésznek a folyamatára visszatekintve nagyon sokat tanultunk, tehát mindenből a legfontosabb az, hogy 1 jót tettünk, 2 tanultunk belőle, olyan szakmai kihívással találkoztunk, amivel eddig még soha. Valószínűleg a következő évtizedekben sem nagyon gyakran fordul elő az, hogy ilyen helyzetben kell helytállnunk, de az orvostudománynak, az orvosképző egyetemeknek a történetében azért elő-elő fordulnak ilyen esetek, és ilyenkor dől el, hogy ki az, aki ezt fölmeri vállalni, és akkor az eredményt már várhatjuk. És ha véletlenül ez a műtét nem sikerült volna, akkor se lehettünk volna igazság szerint magunkra haragosak, hiszen végigvettük minden pillanatban az esetőségeket és a lehetőségeket, és gyakorlatilag visszaút nem volt. Tehát itt csak előre lehetett haladni.
Nyilvánvaló, ha én agysebész lettem volna, akkor én is megcsinálom.